műsort támogatja az Alakaros Varázslatos Wellness Birodalma, a 4 csillagos Mendem Magic Spa és Wellness Hotel. A műsor támogatója a Balla Ingatlan. Helyben, reálisan. ballaingatlan.hu. Ez a Lakásvásárlás hatos csatornán köszöntöm Önöket. Ezúttal az építőiparról beszélgetünk, illetve arról az érdekességről, ami a piacon egyre inkább feltűnik, hogy ugye csökkentek az építőipari árak 27-ről 5%-ra, ettől mindenki azt várta és remélte, hogy megélénkül a piac, meg is élénkül természetesen. Ugyanakkor a láz hatására egyre többen kezdtek új lakások építésébe. Rengeteg darut is látni most már a különböző városokban. És ez nagyon érdekes dolgot hozott magával a piacon. Ugyanis azt figyelhető meg, hogy aki egy évvel ezelőtt tervezte, hogy lakásépítésbe fog, az akkori árakkal számolt természetesen. Mára viszont eljutottunk odáig, hogy igen jelentősen megugrottak az építőipari árak. Nem csak az anyagárak, hanem a munkaerő ára is. Tehát egyáltalán a lakásépítkezés, mint olyan, akár kicsiben, akár nagyban, jelentős mértékben, akár 30%-kal is megnövelte az árakat. És ez már nem biztos, hogy megfelel azoknak a terveknek, amiket egy évvel ezelőtt elkészítettek. Éppen ezért úgy néz ki, hogy elég sokan vissza is lépnek az építkezésből, noha megvan a telkük, megvan az engedélyük is, de újra kell kalkulálni, és lehet, hogy azt mondják, hogy így már nem éri meg, hiszen nem lesz akkor a nyereségük ebben. Na, erről beszélgetünk a mai adásban. Vendégeim dr. Barkasi Grünfeld Loránd, a Barkasi Grünfeld ügyvédi iroda vezetője és névadója, Balla Ákos, a Balla Ingatlan Irodák tulajdonosa, és Kárpáti József, az Évosz 200 tagozatának elnöke. Köszönöm, hogy itt vagytok ugye ebben az influenzás időben is. Ákos, ez főleg rád vonatkozik, igyekszünk majd figyelni, mert tudom, hogy elment picit a hangod, de amit mondasz, az mindenképpen érdekes szokott lenni, és most is azért biztos vagyok benne. Kezdjük azzal, Jóska, hogy ez a rövid felvezetés, amit elmondtam, mennyire helytálló szerinted? Abszolút helytálló, sőt, én véleményem szerint még magasabbak lettek az árak, mint hogy egy évvel ezelőtt ezt jósoltuk itt egy beszélgetés kapcsán. Ugye itt sokan úgy gondolták és azt mondták az elején, hogy a kivitelezők lenyelik az áfát. Hát ez abszolút nem igaz, mert ugye az elmúlt 7 szűk esztendőben nagyon sok vállalat megszűnt, telephelyet szüntettek, meg munkásokat bocsátottak el, és most, hogy megindult a megrendelés állomány, ugye a költségek azért növekszenek, új embereket kell felvenni, növekszik a bérköltség. Most nem csak a kötelező minimál béremelés növeli meg, hanem mivel szakember hiány van, a szakember azt mondja, hogy öregem, ennyiért én már nem dolgozok, mert máshol többet fogok kapni. Mekkora ez a szakember hiány? Én úgy azt mondom, hogy igen nagy. Mert hát ugye sokan, bocsánat, ugye sokan elmentek a válság idején, munkát találtak, környező országban vagy esetleg távolabb, és nagyon nehéz visszacsábítani őket. Ez is egyrészt a elment, és illetve foglalkozást váltó emberek, akik találtak más munkakört maguknak, ugyanakkor az utóképzés, tehát iskolával nem jön ki az a tömeg, akit foglalkoztatni és fel lehetne venni. Ennek hát mi az oka egyébként? Nem volt az építőipari szakmunka? Egyrészt nincs becsülete Magyarországon az építőipari szakembernek, míg Magyarországon valaki azt mondja, hogy elment gipszkartonosnak vagy kőművesnek, hát jó, erre még alkalmas volt. Míg Németországban egy szakmunkás képzőiskolának az igazgatója nem azt írja a névjegykártyájára, hogy ő iskoligazgató, hanem kőműves mester, mert ő arra büszke, hogy a szakmájának a mestere. Most voltunk kint a BAU 2017 vásáron, és ott a szakmák a szakmai egyenruhában jelennek meg, úgy vannak a vásáron, mert ő büszke arra, hogy ő ács vagy burkoló vagy kőműves. Nálunk meg majdnem, hogy szégyelni való. Sőt, szakmai versenyek is vannak, hogy ugye? Ne? Sőt, nagyon Magyarországon, komolyan. Magyarországon nem egy szakterületen, van a győztesek európai és világviszonylatban. Vannak győztesek, de annyira nem vagyunk elől, mint régebben voltunk a szakmunkás képzésbe. Igen, elmaradtunk. Most a duális képzésnek lenne ugye az a feladata, hogy a kivitelezőknél töltsön több időt a tanuló, és megtanulja a szakmáját. De sajnos találkoztunk olyannal, az Évosz részéről nagyon sok ifjú szakembernek van lehetősége egy Leonardo nevezetű pályázat keretében külföldön
megtanulni végül is a szakmáját rendesen, ahol da Vinci, fizetést da Vinci is kap. Alapján. Igen. És hát van, a, volt olyan gyerek, akit hazaküldtek Németországból, azt mondták, hogy hát nem tud fűrészelni, pedig ács, és itthon pedig ötössel végzett. Tehát gépeken dolgozott, megtanulta jó dolgozatokat írt, viszont fizikai munkát nem tudta rendesen elvégezni. Mik a hiány szakmák most Magyarországon? Na, minden. Köszönöm szépen, hogy volt, igen. Hát én nem nagyon tudnék... Akkor miben állunk jól, vagy jobban? Hát talán a jogászok meg ebből... Még az építőiparra gondoltam most konkrétan. Én nem tudok az építőiparban a kollégáktól, hogy valaki azt mondja, hogy túl sok szakmája van. Ugye akár a mély építőkkel, akár a magas építőkkel beszélek, mindenkinél szakember hiány van. Főleg a lakásépítés oldalon és az egy- és kétlakásos építkezés, tehát a családi házas kategóriában abszolút nagy a hiány. A nagyobb beruházásoknál, középületi épületek, építéseknél ott talán megvannak, mert ugye megszűntek most a nagyobb beruházások az uniós pénzek hiányával, majd most, ha talán jönnek pénzek, akkor megint lesz ott felvevő erő, de nekik se lesz elég szakemberük. Magyarán most akkor a munkavállalók diktálnak ugye minden szakmai területen. Ez mit jelent, mennyire tudják fölverni az árakat? Százalékosan nyilván. Hát a munkaerőnél én azt mondom, hogy egy olyan 20-30%-os bérnövekedés keletkezett. Másrészt ugye a fekete munka is inkább megszűnt, mert a fekete munkát nem a munkás generálta, hanem ugye a kivitelező mondta azt, hogy jó van, gyere hozzám dolgozni, de nem tudok neked járulékot, hiszen nem tudlak fölvenni. Jó, csak kapjak pénzt. Most viszont, hogy szükség van rá, a munkás azt mondja, hogy jelentsébe, akkor jövök mindenképpen. Tehát ez is egy árfelhajtó erő. Tehát most már elvárják azt, hogy egy bejelentett munkahelye, igen, hiszen a nyugdíjban ugye majd az beleszámít. Még nyugdíj, ha nem betegállomány, mindenféle egyéb dolog. Tehát ezek most meg már azért fontos szempontok. Meg azért az ellenőrzések is van, érdekesek, mert ott nem csak a munkaadót, hanem a munkavállalót is elmeszelik. Másrészt a kivitelezőket, vagy az építőanyag gyártókat, hogyha figyelembe vesszük. Az elmúlt 7 év ugye visszafejlesztettek mindent, mert nem volt elég megrendelés. Marketingre se tudtak fordítani pénzt. Most kialakul egy versenyhelyzet, többet kell gyártani, több embert kell alkalmazni, és azt a veszteséget, amit az elmúlt 7 évben összehoztak, hitelből meg egyébből finanszírozni kell, természetesen most meg akarja termelni. Eddig beszéltünk az emberi erőforrásról, nézzük az építő anyagokat, azok hogyan változtak, hogyan emelkedtek. Ott is emelkedés látszik, az elmúlt évben egy közel 10%-os áremelkedés, ez jó szépen ilyen lassan kúsz áremelkedés megtörtént, és idén még nincsenek végleges árak, de általában 4-8% körül emlegetik a gyártók, hogy ennyi lesz a végső ár. Már vannak, ahol megjelentek árak, van, ami 3%, de van, ahol bizony 8%-os áremelés is fog mutatkozni. Ez a két nagy terület, tehát az építőanyag és az emberi erőforrás összeadódik egyébként, és úgy jelenik meg az ár növekedésben? Abszolút. És viszont a vevői oldalon nem növekszik az igény, hogy jaj, akkor most, mit tudom én, négyzetméterbe elképzelhet, hogy olyan 220 ezer, 250 ezeret fizet, most pedig szembesül vele, hogy a kivitelező azt mondja, hát ha nem tudunk szerződést kötni, következő ár már csak 270 ezer, mert neki is meg kell finanszírozni ugye az építőanyagot. Ráadásul az 5%-os áfánál azért azt se felejtsük el, hogy a kivitelezőnek 27%-os áfán kell megvásárolni az építőanyagot, és hónapok múlva kapja vissza az áfát, ezt finanszírozni kell. A csoknak megint ugyanez a hátránya, hogy a csokot utólag kapja meg igazából az építető, tehát ezt is a kivitelezőnek kell megfinanszírozni. Most ezt ő hitelből tudja fedezni. Igen, szóval nem gyűlt neki össze annyi pénze, van, ugye tehát, elmúlt években. Nincs tartalék egyébként a lakásépítési piacon is, tehát ahol társas házakat építenek, ott is ez a gond, hogy a bank nem finanszíroz még beruházásokat, mint 2008 előtt ugye, akár 80-100%-ban is megfinanszírozta a bank, hogyha volt már kellő mennyiségű előjelentkező a lakásokra. Elmítetted a vevőket, erről Ákos majd megkérdezzük, de előtte még Lórántot, hogy ugye itt az áfa csökkenés, most már látjuk egy éves távlatban, hogy milyen eredményt hozott, hogy látod? Gyakorlatilag itt még mindig, bár ez az egy éves időtávlatból való visszatekintés azért lehetőséget biztosít arra, hogy megnézzük, hogy mik a tapasztalatok, de a tapasztalatok azok, hogy még mindig félreértések övezik az áfa csökkentés alkalmazhatóságát.
Gyakorlatilag ugye 2015. december 31-e volt az a fordulónap, amikortól kezdődően ezen időpontot követő áfa megállapítások, vagy adó megállapítás esetén lehet figyelembe venni azt, hogy a csökkentett kedvezményes adómértéket lehessen alkalmazni. Tehát egyrésztről a félreértések azok továbbra is az adó visszatérítési támogatás és a kedvezményes áfa kulcs alkalmazhatósága körében lépnek fel egyrészt. Ugye az adó visszatérítési támogatás az tulajdonképpen egy visszanemtérítendő támogatás, ami alapvetően egy otthonteremtési támogatásnak egy formája. A kormányrendelet teremtette meg, ami tulajdonképpen ugye egyéb más ilyen otthonteremtési támogatási formákat nyújtott, mint például a CSOK. És a félreértések abból adódnak, hogy azon ingatlanok, amelyek esetében ez alkalmazható, azok kísértetiesen hasonlítanak az ÁFA törvényben meghatározottakhoz. Tehát itt is a 150 és a 300 négyzetméteres hasznos alapterületű lakóingatlan az, ami vonatkozásában ez alkalmazható. Ugyanakkor itt teljesen más az a tényállás, ami mentén egy ilyen adóvisszatérítést lehet alkalmazni, így azt tudjuk, hogy ez legfeljebb 5 millió forint erejéig igényelhető. Ugyanakkor kifejezetten olyan esetben, amikor mondjuk egy ingatlan felújítására, átalakítására, bővítésére kerül sor, vagy egy olyan építkezésre, ahol nem egy kivitelező van, aki gyakorlatilag az ingatlan átadására vállalkozik, hanem egyéb más munkálatok zajlanak, amik végső soron nem tesznek ki egy a végén egy ingatlan nyilvántartásba bejegyzendő ingatlan átadását, hanem egyéb részmunkálatok zajlanak, és ennek keretében a különféle szolgáltatások és a bekerülő költségekből az 5 millió forint erejéig azt az építető visszaigényelheti. Ha valaki az adóvisszatérítési támogatást igénybe veszi, akkor nem élhet azzal a lehetőséggel, hogy a kedvezményes mértékű áfa kulcsot alkalmazza vele szemben a vállalkozó. Ugyanis az áfa törvénynek van egy 10. paragrafus első bekezdés D pontja, ez egy olyan tényállás, aminek a megvalósulása esetén van mód arra, hogy a csökkentett mértékű áfát a vállalkozó alkalmazza. Itt gyakorlatilag az a lényeg, hogy egy építési-szerelési munka eredményeként létrehozott ingatlan kerül átadásra, ami egyébként az ingatlan nyilvántartásban bejegyzendő. Ez azt jelenti, hogy előtte nem szerepelt még az ingatlan nyilvántartásban, tehát egy új olyan létrehozott ingatlan, ami ugye nyilván a földhivatali nyilvántartásban nem szerepel. A másik, hogy az építési szerelési munkával kell, hogy létrejöjjön, ami legalább szerkezetkész állapotot jelent, legalábbis a NAV állásfoglalása szerint. Tehát az, hogy persze mi a szerkezetkész állapot, az abban megoszlanak a vélemények, mert nincsen egy pontos jogszabályi definíciója annak, hogy mi az, hogy szerkezetkész állapot. Hát azért le van írva igazából. Építőipari, iparági szempontból nyilván, de jogszabályi oldalon már nincsen ennek egy pontos definíciója, tehát ebben szokott félreértés lenni, de végső soron tehát minden olyan kivitelezés, aminek az eredményeként egy új, az ingatlan nyilvántartásba bejegyzendő ingatlan jön létre, arra vonatkozik az 5%-os áfa. Az átalakítások, a különféle bővítések, korszerűsítések, azok nyilvánvalóan, ha nem eredményeznek új ingatlant, akkor ennek az 5%-os áfa számítására nincsen lehetőség, és ugye még fontos hangsúlyozni, hogy itt lakóingatlanról van szó, tehát a garázs, még hogyha egyébként azzal az adott lakóépülettel egybe is épült, az nyilvánvalóan 27%-os áfa terheli. Ezek fontos információk voltak. Ákos hangját meg egy picit hagyjuk pihentet, csak egy mondat erejéig, hogy te hogy látod ezt a jogszabályi hátteret? Ez nagyon nehezen volt értelmezhető az elején.
Tehát ezt mindenki kevert, hogy mi az 5%-os áfa, mikor 27%. Az ügyet, és ezt ráadásul még a minisztériumok is keverték, tehát olyan ellentétes magyarázatok jelentek meg újságba, sajtóba, tévé előtt, az emberek se értették meg, a kivitelezők nem mertek elkezdeni kivitelezni, mit számlázzak le. Nagyon sokan úgy voltak, hogy hát maradok a 27%-os áfánál, abból nem lehet baj, hogy többet szedek be, meg többet fizetek be. Hát úgyhogy ebben még ma is van vita, de úgy már nagyjából kezd kialakulni, tényleg ez a szerkezetkész állapot, hogy micsoda, és az még szerintem még nem tisztázott kérdés, hogy mikor lehet. Mert ugye így van. Hát építiparban nagyjából, de ez sajnos nem exakt fogalmak. Egyszer készült volna már egy szótár az építésügy keretében, kezdődött egy ilyen próbálkozás, de havvába, hol és sajnos. Akkor könnyebb lenne a jogszabály hátteret hozzá varázsolni. Jó, Ákosra nem tudunk megkímélni tovább. Mindenképpen élveznünk kell a hangodat. Ugye említett a Jóska, hogy a vevői oldal és érdekesebb a történetben, illetve ti ugye foglalkoztak új lakások értékesítésével is. Mit tapasztaltok az eddigi fölvezetés alapján? Csak alá tudom támasztani azt, amit ugye az előbb elmondtak itt az árak növekedése, költségek növekedése kapcsán az előttem szólók. Nagyon fontos az, hogy ugye itt azért, hogyha lezajlik, vagy lezajlott egy 20-30%-os építőanyag áremelkedés, vagy egy díjnövekedés, ezt nem lehetett 20-30%-ban beépíteni a vételárakba. Nem mondom azt, hogy nem sikerült egyébként egy 2016 évelei állapothoz képest már egy 10-15%-os növekményt bemutatni a piacon, ami ugye azért nem azt mondom, hogy elért eredmény, hiszen ugye ezek még mindig egy tervezés alatti projektek esetében érvényes listaárak, irányárak, kínálati árak, de azt veszük észre, hogy egy ilyen 10-15%-os mértékben tolerálta ezt a piac. Tehát miközben 2016 év elején mindenki árazott egy kivitelezési árszintet és egy várható eladási árszintet, ehhez képest az egyikben 20-30, a másikban 10-15% elmozdulás volt, az ugye ebből rögtön számolható, hogy a beruházó azért veszített ezen a tranzakción. Ami a nyereségét. Ez ugye azért fontos, mert ugye 2016 év elején, amikor ugye ez az áfa csökkentés beharangozásra került, először mindenki azt várt, hogy olcsóbbak lesznek a végfelhasználók, a fogyasztóknak az árak. Ez nem lett olcsóbb, mindenki azt mondta, hogy milyen pimasz a beruházó, hogy lenyúlja ugye ezt az áfa csökkentésnek a terét, de ez valójában nem igaz, mert egy májgyátrán csak ettől a minimális növekménytől jött meg az ő kedve ahhoz, hogy építkezzen. Erre jött az rá, hogy bejött az árnövekedés egy kisebb mértékben tolerálható értékesítési árnövekedéssel, tehát az az óriási, nagynak vélt haszon az valójában elkezdett összemenni, elolvadni, és ugye így csatlakozok az előttem szólóhoz, hogy előfordulhat az, hogy valaki annyira elkalkulálta magát, hogy visszavonja a terméket a piacról, és ugye ez még a korrekt megoldás, az a kevésbé korrekt megoldás, hogy akkor is beleáll ebbe a fejlesztésbe, és becsődöl a ferénél, nem adja át a terméket, nagy kárt okozva ezzel ugye a piacnak, illetve hát a vevőinek. Nagyon fontos van az... Van ilyen gyakorlat egyébként? Tehát találkoztál ilyen? Volt, hogy hát 2008-9 környékén rengeteg bedőlt ingatlan van, ennek az új gyakorlata még nem alakult ki, tehát nem látom már bedőlt hiteleket. Most már azért látható, tapasztalatot, tehát én már találkoztam ilyennel, hogy valaki egyszer nem indítja el az építkezést. Ez a korrekt mód. Igen, mások, aki valóban belevág és begyűjti a pénzt, na erre tessék vigyázni egyébként, tehát ezekre a simdisekre tessék odafigyelni. Ilyen van, lesz ugye nagyon fontos ismerve azért ugye a jó és a rossz befektetéseknek, vagy rossz lehetőségeknek az, hogy azért áremelkedés vagy árkorrekciót ott lehet elérni, ahol likvid piac van, működik a piac, magasak az árak. Viszont ugye kivitelezési költség az a kertvárosokban, külvárosi kerületekben, vagy vidéken ugyanannyi, mint a jó helyszíneken sok esetben. Fél a telekolcsóbb. Vagy a telekolcsóbb, de ez még mindig azt eredményezi, hogy egy rosszabb helyszínen nagyobb a bukásnak az esélye, mint egy jó helyszínen. Egy jó helyszínen hozzá lehet korrigálni a piacon ugye az árakon. Tehát például egy 11.-13. kerületben jó helyszínen meg lehet csinálni, egy biztonsággal meg lehet csinálni egy jó kivitelezett fejlesztést. Ott nem kell csalafintaságokhoz folyamodni, nem kell kisporolni az anyagot, vagy gyengébb műszaki minőséget megvalósítani. Ezt mondjuk egy gyengébb külvárosi helyszínre, vagy egy agglomerációra már nem tudnám elmondani, hiszen ott ugye alacsonyabb árak vannak azonos költségek mellett, nehéz profitra szert tenni, és ugye a beruházó oldaláról nézzük, tehát nem a lokációt nézzük, hanem a beruházói bizonytalanságot, akkor ugye egy 3 milliós KFT, ami mögött semmi nincsen, nincsenek biztosítékok, és túl sok pénzt akar előre elkérni, az ugye nem ugyanolyan komolyan vehető szereplő, mint aki önerőből finanszíroz, vagy önerőből és bankhitelből finanszíroz, hiszen ugye azért a bankhitel sem egy mumus ebben, egy projekthitel nem egy mumus ebben a folyamatban, a bank egy nagyon komoly szereplő, a bank csinál egy pénzügyi átvilágítást.
csinál egy jogi átvilágítást műszaki szempontból. Ott van végig az első téglaletételétől az utolsó befejező munkálatokig. Tehát nem kell attól megijedni, hogy egy projektben van egy projektfinanszírozó bank, ha ez egy ismert, elismert piaci szereplő, akkor ez inkább biztosítja azt, hogy az a termék az előállítódik és átadásra kerül. Én azt gondolom, hogy attól kell uvakodni, hogyha bizonytalan körülményeket látunk a beruházónál, azt látjuk, hogy részütemezésben az egész pénzt előre akarja, vagy az egész pénzt ugye az építési folyamat közben akarja. Nem ez a normális. Az a normális, hogy mondjuk egy 20% erőleggel, foglalóval vesszük komolyan egymást, ugye ott veheti komolyan a beruházó a vevőt, a vevő akkor számíthat arra, hogy ez az ő lakása lesz. Ennél többet én azt gondolom, hogy nem nagyon szabad odaadni egy bizonytalan múltú, egy bizonytalan megítélésű fejlesztőnek. Ugye fogyasztóvédelmi szempontokat is figyelembe veszünk a műsorunk készítése során, itt most rengeteg olyan tanácsot hallhattak, amikre érdemes odafigyelni. Tehát megbízható cégeket érdemes kikeresni a múltan rendelkező, vagyonnal rendelkező, igen. És ugye nem kéregetős cégeket, tehát azt gondolom, hogy az nem elvárható, hogy a beruházó a vásárlónak a pénzén építsen valamit. Ugye onnantól kezdve nincs kockázata, nincs rizikója, és könnyebben dobja be a gyeplőt, hogyha nehézségek adódnak. A picit matekozunk, ugye érdekes, ugye 27%-ról lement 5-re, ugye ez 22. Azt mondtuk az előbb, hogy jó, papíron nézzük. Ugye azt is mondtuk az előbb, hogy az árak emelkedtek, építőipari árak mondjuk a 20-25-30%-kal. Most akkor benne a munkaerő meg minden. Összeszabad vetni ezt a kettőt, a 22-t meg a 30-at? Vagy ha összevetjük, akkor mi jön ki ebből? Falszám. Ugye? Azért hoztam ezt elő, hogy nehogy így számoljunk. Ugye más vetítési alap a 22%, az a végterméknek, a költségeknek saját vetítési alapja van, tehát ennél bonyolultabb a számítás, de azt tényleg, hogy voltak plusz-minusz tényezők, és a kép azért nem rózsás. Én azt gondolom, hogy egy komoly fejlesztő, komoly múlttal megtalálja a szerepét a jövőben, a komolytalan piaci szereplők egy-két éven belül kárt okoznak és eltűnnek a piacról. Mint ügyvédte, hogy látod, hogy lehet biztonságot teremteni a fogyasztóknak? Nekünk egyébként az az álláspontunk, hogy elvárható egy nagyobb beruházás rész esetén, hogy a beruházó olyan biztosítékot adjon, ami ténylegesen értelmezhető. Ezek az esetek többségében egy bankgarancia formájában azt gondolom, hogy minden további nélkül biztosítható. És ez megkérhető nyilván. Én, mint vásárló, ezt után nézhetek, hogy van-e bankgarancia. Illetőleg magában a szerződéses anyagban, a szerződésekben ez megfelelőképpen nyomot hagyhat, és erről számot adhat tulajdonképpen a beruházó, hogy a projekt mögött van egy bankgarancia, ki a garantőr, és milyen esetekben van mód a bankgarancia lehívására. Ugye így jellemzően, akik le tudják hívni a bankgaranciát, a bank részéről, ugye vagy illetőleg a banknak nyújtott nyilatkozattal, azok tulajdonképpen maguk a vevők, és általában a bank nem vizsgálhatja azt, hogy milyen körülmények adtak okot arra, hogy lehívják azt az adott bankgaranciát, hanem egész egyszerűen a nyilatkozat után napok elteltével általában 5 napon belül kifizetik a bankgaranciát. Egyébként a Kereskedelmi és Ipari Kamara mellett szervezett teljesítési igazolási szakértői szerv is eljár egyébként ilyen bankgarancia lévásokkal kapcsolatban. De azt gondolom, hogy igen, hogyha biztosítékról beszélünk, akkor szerintem a legkézenfekvőbb az egy bankgarancia. Köszönöm, Jóska, másik oldalon igen? Is kellene egy biztosíték, amit általában az építettők nem szeretnek, mert egyrészt félnek, hogy odaadják a pénzt, eltűnik a vállalkozó, és most a családi házas kategóriáról beszélek, de mi megcsináljuk nem egy esetben, hogy az építető leteszi a bankba pénzt kizárólag arra a célra, hogy annak a kivitelezőnek fizeti ki a bank, ha rendbe átvette a házat, és a műszaki ellenőr megnézi, és akár akkor a kivitelező is kaphat hitelt, hisz ott van a másik oldalon a pénz fedezet valójában letéve, és a végén mindenki elszámol, és ez a legtisztább ügylet. Jó, még egy mondat a végére azért, ugye adtunk egy látlehetet az építőipari szakmunkás helyzetről. Mi lenne a megoldás? Tudom, régóta keressük ezt, már 20 éve keressük a megoldást. Erre volt sok ötlet, olyanok, hogy ugye a bizonyos adókból a felét vegyük le képzés-oktatási célokra. Mi lenne a megoldás? Ez a hosszú távú, a rövid távú megoldás az mindenképpen a külföldi munkaerő, és amit most
szivárognak nem befelé, mondod. És egyre többen, igen, ukránok jönnek be. Azt tehát, az oké, csak még arra építünk, hogy a külföldi munkaerről jelen pillanatban, ugye már, hogyha most elkezdünk a szakmunkás képzéssel foglalkozni, és hogy minél több ember, hát 4-5-7 év, mire abból olyan ember lesz, aki tud dolgozni. De el kell kezdeni mindenképpen. De külföldi kivitelezők is meg fognak jelenni, törökök például, akik majd olcsó fognak kivitelezni házat, mint hogy Moszkvát is ők építették fog, toronyházaktól kezdve minden. Komoly csata lesz akkor a magyar építőpiacon. Érdeklődéssel várjuk, és azért szurkolunk annak, hogy a magyar munkások is megtalálják itt a helyüket, meg a pénzüket az építőipari szektorban. Köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönjük. Jobbulást, Ákos. Önöknek köszönöm a figyelmet, találkozunk egy hét múlva, a viszontlátásra. Támogatja az Alakaros Varázslatos Wellness Birodalma, a 4 csillagos Mendem Magic Spa és Wellness Hotel. A műsor támogatója a Balla Ingatlan. Helyben, reálisan. ballaingatlan.hu